Köszöntöm a vonalban a Skype segítségével dr. Gyimesi Emese történészt, és nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél egy kicsit beszélgetni, ha ilyen módon is. Már csak azért is, mert azt mondják, hogy ebben a kényszerpihenős időben nagyjából mindenkinek több ideje van olvasni, vagy esetleg azzal foglalkozni, amivel máskor nincs ideje. Na most én ezt azért mondom, mert talán-talán a kezébe kerülhet valakinek az a könyv is, aminek az a címe, hogy Gyermekszemmel Szendrei Júlia családjában. Hát Szendrei Júliát ugye nem kell bemutatni, de azért próbáljuk meg azt az oldalát is elmondani, és megmutatni, amit talán nem annyira ismernek. Rendben? Igen, igen, szervusz, sok szeretettel köszönöm én is. Nos, hát az, hogy Gyermekszemmel a Szendrei családban, ezt mindenféleképpen megbeszéljük majd a könyvet is, de hát én azt hiszem, hogy jó lenne, hogyha elkezdenénk Szendrei Júliával, mert azt, hogy Petőfi Sándor felesége volt, azt nagyjából mindenki tudja, és hogy milyen nagy szerelemben éltek, hát aztán a költő halála után, amiről azóta is megy tán a vita, hogy meghalt, hol halt meg és miért, milyen életet élt, azt már kevesen tudják. Azt is nagyon kevesen tudják, hogy tulajdonképpen ő is író volt, költő volt, műfordító, és még sorolhatnám, de kezdjük azzal, hogy mihez kezdett ő a költő halála után, akkor valamikor 49-50-ben, mert ha jól néztem utána, akkor 1949-ben valamikor, vagy 1849-ben valamikor júliusban találkoztak utoljára, ha igaz. Igen, 1849. július 21-én Tordán találkoztak utoljára, mert akkor ott hagyta a tordai református lelkész családjánál Szendrei Júliát és Petőfi Zoltánt is Petőfi Sándor, és hát nem sejtették, hogy ez lesz az utolsó találkozásuk. És utána ugye augusztus közepén menekült Kolozsvárra Szendrei Júlia. Ekkor több családnál is lakott, többek között a Vadadi Berta családjánál is, aki később egy visszaemlékezést is írt róla a századfordulón, ami egyébként nagyon hozzájárult a Szendrei Júlia negatív imázsának a kialakulásához. És aztán egy ideig Erdőden is volt az édesapjánál, és aztán pedig Pestre utazott, hogy megpróbáljon útlevelet szerezni, mert nagyon szeretett volna kijutni Törökországba is, hogy kutathasson még a férje után. Ugye korábban Erdélyben a segesvári csatatérhez közel is nagyon sok emberrel beszélt, próbálta megtalálni a Petőfi nyomait, de ugye nem sikerült neki. És egy ilyen nagyon kétségbeesett periódusnak a lezárása volt az a házasság, amit a Horvát Árpád történésszel kötött. Hát, ha már azt hoztad szóba, hogy a negatív imázs, szóval az aztán már megjelent, hogy tényleg egy, hát mai szóval talán azt mondhatnánk, hogy vagány volt, már elnézést a kifejezésért, mert azt olvastam, hogy abban az időben először ő vágatta rövidre, vagy mai szóval éve fiús frizurát csináltatott magának, és tényleg férfi ruhába járt, meg nadrágban, meg szivarozott, úgyhogy azt hiszem, hogy egy olyan jelenség volt, akire mindenféleképpen figyelni kellett. De akkor menjünk tovább onnan, hogy a második házasság, ugye, tehát Horváth Árpád, akivel valahol nem tudom hol megismerkedtek, és a kérdésem tulajdonképpen csak az, hogy egyrészt ki volt Horváth Árpád, másrészt pedig az, hogy amennyiben, és az előbb mondtad, hogy kutatott Petőfi Sándor után mindenfelé, és talán-talán nem is volt még akkor bizonyos netán, hogy meghalt, nem halt meg, hol halt meg, de akkor hogy lehetett házasságot kötni? Hát igen, ez egy olyan kérdés, ami nagyon foglalkoztatja az embereket. Úgy lehetett házasságot kötni, hogy az eskető pap, Szántófi Antal nevű plébános kért tőle egy nyilatkozatot, amiben ő leírta, hogy hol kutatott, kikkel beszélt, tehát milyen források alapján győződött meg arról, hogy az első férje halott. És Szendrei adta ezt a nyilatkozatot, és ez alapján adták össze Horváth Árpáddal, de az, hogy mennyire gyanús volt ez a házasság, mondjuk még a hatóságoknak is, azt jól mutatja azt, hogy még 4 évvel később, 1854-ben is Bécsből is nyomoztak a házasság érvényessége után, és ennek során például az esztergomi érsektől is kértek kivizsgálást, aki elővette a lipótvárosi plébánost, hogy mi alapján adta össze őket, és ő ekkor elővette Szendrei Júlia nyilatkozatát, hogy hát ez alapján
lett ez a házasság megkötve, és végül is 1854-ben úgy zárult ez a hatósági vizsgálat, hogy elfogadták, hogy ez egy érvényes házasság, és ezt követően kezdték elhinni, hogy tényleg meghalt Petőfi, mert korábban tényleg a hatóságoknak is nagyon gyanús volt az, hogy nem csak egy leplezése ez a házasság a Szendre Júlia részéről. És a másik kérdés pedig, hogy Horváth Árpád ki volt. Ő egy nagyon igazi tudós ember volt, egy történész. Egyébként az édesapja Horváth István is egy nagyon jelentős tudós, nyelvész és történész volt. Nagyon kiterjedt kapcsolati hálóval, tehát például Kazinczy Ferenc is a barátai közé tartozott, úgyhogy Horváth Árpád már gyerekkorától elkezdett könyveket gyűjteni, és hatalmas könyvtára volt, nagyon híres volt erről, úgyhogy nem véletlen az, hogy a gyermekei is nagyon műveltek lettek. És a Szendre Júliával úgy ismerkedtek meg, hogy ugye, amikor Erdődről Pestre ment Szendre Júlia 1850 áprilisában, akkor a költő Garai János családjánál lakott, a mai egyetemi könyvtár helyén egyébként a Ferenciek terén, és ott ismerkedtek meg a Horváth Árpáddal, aki vendégségbe ment a Garaiékhoz, és ott Szendre Júlia helyzetét megismerte, látta, hogy mennyire kétségbeesett helyzetben van, tanácsokat is adott neki, és hát ennek a pár hónapos ismerettségnek lett a vége. Na jó, jó, akkor már bocsánat, hogy közbeszólok, de tulajdonképpen én itt a műsor elején mondtam azt, amit végül is Szendre Júlia vallott, hogy egy nő az több, mint hogy is volt? Egy nő az egy nő több, csak az, hogy igen, hogy egy nő több, mint nő, és nem csak asszony, vagy valami ilyesmit mondott, hogy na, több. Csak asszony. Igen, na, szóval ezt azért hozom szóba, így ilyen kétségbe esettem, mert ez a házasság, legalábbis ahogy én olvastam róla, ez nem volt valami sikeres házasság, és állítólag Horváth Árpád egy brutális pasi volt, és hát sokszor olyasmire akarta kényszeríteni, amiben Szendre Júlia nem akart belemenni, ezt most lehet érteni a házasságra, a házas életre is, meg sok mindenre, de hát talán ez egy ilyen kényszerházasság is volt, mert tényleg reménytelen helyzetben volt. De akkor, ha már itt gyerekekről van szó, akkor hát ő ezt nehezen viselte, de gyerekei születtek, és egyáltalán hogy éltek egymás mellett, és hogyan nevelte ő például Zoltánt, Petőfi Sándor gyerekét, és mondjuk másik kettőt Horváth Árpádtól. Attilát és Árpádot. Ugye a források alapján ugye sokkal inkább belelátunk abba az oldalába ennek a házasságnak, hogy milyen volt a gyermeknevelés, milyen volt ez a közös intellektuális légkör, amiben ők együtt éltek, hiszen ugye arra nézvést, hogy mi volt a negatívum a házasságban, ugye sokkal kevesebb forrás maradt fenn, például ezt Szendre Júlia búcsú levele, amit már a különköltözésük után a halál előtt néhány nappal írt Horváth Árpádnak. Úgyhogy tény ez is, hogy valamikor az 50-es, 60-as évek fordulóján már nagyon megromlott a házasságuk, és már ekkor felmerült Szendre Júliában a válás gondolata is. Viszont a gyermekek ebből nem biztos, hogy annyira sokat érzékeltek. Ugye a Petőfi Zoltánnak írott leveleik alapján egy igazi pezsgő közegbe éltek. Ugye ez nem véletlen, mert ugye az édesanyjuk már akkor egy rendszeresen publikáló, elismert női szerző volt. Ugye az édesapjuk ugye a történész professzor, ahogy már elhangzott. Viszont a családjukban házasodott be Gyulai Pál is, ugye a korszak híres kritikusa, irodalomtörténésze, aki Szendrei Máriát vette feleségül, Szendre Júlia húgát, úgyhogy így a nagybátyjuk lett. Úgyhogy tényleg nagyon sok tudós volt a családban, és hát ez nyomot hagyott a gyerekek egész világképén és a levelezésén is. Tehát nagyon sokszor a humorral kötődik egyébként ez a magasfokú műveltség nálam. Na most akkor tulajdonképpen itt arról van szó, és ha már így gyerek és gyerek szemmel, hogy akkor itt végül is a 19. században lehet kalandozni. Most ez azért jutott eszembe, mert éppen olvastam, jó volt ottból, hogy 1865-ben itt a Horváth Árpádnak az idősebb fia, a legidősebb, a 14 éves Attila féltestvérének beszámolt arról Zoltánnak, hogy május 1-ét, ugye ez nem régen volt, a Városligetben töltötték. Na de visszatérve ahhoz a gondolathoz, amit én akartam kérdezni, egyrészt, hogy milyen költő, vagy milyen
író volt Szendrey Júlia, és műfordító is volt. És azt hiszem, azt kevesen tudják, hogy például szobra van Koppenhágában, ami nem véletlen, hiszen Andersen forgatott, vagy fordított, ugye? Igen, pontosan 2018 óta van szobra a Koppenhágában, és ennek az egyik oka a költői tevékenysége mellett az, hogy ugye Andersen első magyar fordítójaként tartjuk számon, mert ő volt az első, aki kötetben publikálta az Andersen fordítóit, amit egyébként német közvetítő nyelvről fordított, és a gyermekeinek ajánlott. Tehát itt nagyon szép figyelhető az irodalomnak ez a családi használata, hogy meséket is írt a számukra, fordított is meséket, és hát a gyerekek is írtak neki verseket is, meg ugye ezt a Tarka művek nevű játék folyóiratot, ami szintén olvastam a kötetben, ezt is a gyermekei készítették számára, mint egy ilyen irodalmi ajándékot. És az igaz, hogy mai szóval élve megint csak ezt mondom, hogy dalszövegeket is írt, vagy próbálkozott vele már, mint Szendrey Júlia? Igen, hát ennek az az oka, hogy nagyon sok ponton a közköltészethez közel áll az ő egyéni költészete is. Ennek az áll a hátterében, hogy nagyon sokszor még nótajelzésekkel is ellátta a verseket. Hogy olyan szövegek voltak ezek, amiknek a dallamát akkor mindenki ismerte. Tehát lehet ezt slágerek voltak. Na, van még néhány percünk, úgyhogy akkor rágyorsítunk egy picit, mert akár egy órán keresztül is tudnánk erről beszélgetni, de tényleg itt az akadémia kézirattárában megvan az a két hajtincs, ami az egyik Petőfi Sándoré, a másik pedig Szendrey Júliáé? Igen, ez egy levélnek melléklete, amit Szendrey Júlia írt Petőfi Zoltánnak 1850-ben, akkor még az is megfordult a fejében, hogy öngyilkos legyen egy rövid időre, amikor otthon volt Erdődön, és akkor írt egy olyan levelet Petőfi Zoltánnak, amit 10 éves korában kellett volna megkapnia, hogyha valóban öngyilkos lesz, és ebbe leírta neki azt, hogy az ő szellemi hagyatéka a Petőfi név, és hogy ehhez legyen egész életében méltó, és ehhez mellékelt két hajtincset is, igaz, 9. századi szokás szerint, magától is, és a férjétől is, Petőfi Sándortól. Igen, hát ez az élni vagy meghalni, szóval tényleg vagy élni a gyerek és Zoltán és a többi, vagy pedig meghalni Petőfi Sándor után, de így a vége felé azt mindenféleképpen kérdezem, hogy hát egyrészt miért kezdtél el ezzel foglalkozni annak idején, mit tudom én, 10-11 éve? Miféle kötődés, vagy miféle ihlet hozta azt, hogy kutassál, mert ez egy nagyon komoly kutatómunka, Petőfi Sándor után, Szendrey Júliával, és egyáltalán itt a gyerekekről, mert hogy gyerekszemmel nagyon sok mindent meg lehet látni abból a világból, amit esetleg a felnőttek nem egészen úgy látnak. Igen, pontosan. Gyerekkorom óta nagyon érdekelt Szendrey Júlia, és az a világ, ami őt körülveszi. És azt hiszem, kutatóként is ezt fogott meg, hogy nem csak róla árultak el nagyon sokat ezek a források, hanem nagyon szépen kibontakozott körülötte az a 19. századi világ, amit egyrészt nagyon hasonlít sok szempontból a mai világunkhoz, hiszen nagyon sok minden akkor alakult ki, amit ma is természetesnek leszünk, ugyanakkor nagyon más világkép is figyelhető meg, akár Szendrey Júliánál, akár a kapcsolati hálójába tartozó személyeknél, és ez az, ami számomra nagyon izgalmas volt. Másrészt pedig az, hogy ugye a kutatásom kezdetén rájöttem, hogy mennyire sok kiadatlan forrás van az ő hagyatékában. Például, bocsáss meg, csak egy zárójeles megjegyzés, nem ez az első kötet, amit szereztél és írtál, hanem ott van Szendrey Júliának a versei is, mert hát ez is megjelent, ugye? Igen, a Szendrey Júlia összes versát. Alapvetően nekem így kezdődött, hogy a verseit kezdtem el keresni, mert ugye a verseinek a korábbi egyetlen kiadása 1909-es, és akkor még nem kerültek elő Szendrey Júlia eredeti kéziratai, és a sajtó alárendező, aki csak 26 a költeményt talált meg különböző 19. századi folyóiratokban. Ő megjegyezte azt, hogy alkalmasint többet is írt, csak hát ennyit talált meg, és ezért én elkezdtem kutatni, hogy hát hol lehet a többi, és ennek során jöttem, még rengeteg további versszövege is van, ugye ez a 2018-as verskiadásom, ez 141 versszöveget tartalmaz, és ezen kívül is
az az életszakasz, ami a Szendrey Júlia életében Petőfi halála után következett be, ez a két évtized, ez nagyon gazdag forrásokban, viszont a kutatók ezzel korábban nem foglalkoztak. És éppen ezért bontakozott ki egy gyennyire nagyszabású kutatás a részemről, meg ezért tud izgalmas lenni számomra ennyire sok éven keresztül, mert tényleg nagyon sok felé lehet elindulni általam, nem csak az irodalomtörténet körén belül, hanem például a város történet is, ahogy utaltál is rá, hogy a Városligetbe mentek már is első. Nagyon sokszor kibontódik az, hogy milyen volt ez a pest-budai polgárcsalád, Szendrey Júlia családja. Akkor utolsó perc, hogy maradjunk annál, hogy egy nő több, mint csak asszony. Azt hiszem, hogy ezt mindenki elmondhatja manapság is, és nagyon okosakat mondott Szendrey Júlia. És én azt hiszem, hogy mindannyiunk nevében csak meg lehet ezt köszönni, így négy szem közt mondom, hogy tényleg ezzel foglalkoztál, mert Petőfi Sándor és Szendrey Júlia azt hiszem, hogy a magyar történelemben és a magyar irodalomban olyan helyet foglal el, ami, hát hogy úgy mondjam, a top és a csúcson van. És remélem, hogy még nem fejezted be, ezt csak személyesen mondom, a kutatást, és biztos lesz még olyan, amit esetleg Szendrey Júliáról vagy akár Petőfi Sándorról még meg lehet találni. Megígéred, hogy folytatod? Abszolút, jelenleg is folyamatban van, és tényleg még nagyon sok izgalom várható. Gyermekszemmel Szendrey Júlia családjában a könyv elérhető, és nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velünk. Akkor ebben a karantén helyzetben is kitartást, és vigyázz magadra. Köszönöm szépen. Minden jót kívánok én is.